Sziasztok! Átlépett a nap a Bika jegyébe, úgyhogy megnézzük, hogy mire számíthatunk a Bika időszaka alatt. Két csoport, ahogy szoktam, első csoport, második csoport, és különböző kártyával is megnézzük, hogy mi az, ami érkezhet feléd, valami pozitív, valami jó dolog. Úgyhogy most kifejezetten erre kérünk, hogy milyen jó dolog történhet veled a Bika időszakában. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Akik az első csoportot választotta, nézzük nekik, mit mutatnak a lapok, mi érkezik számukra következő egy hónapos időtartamban, hogy május 18-ig. Mire számíthattok ti, akik ezt az első csoportot választottátok? Milyen jó dolog érkezik az életedbe ebben az időszakban? Úgyhogy erre kérnénk szépen, hogy milyen jó dolog érkezik az egyes csoportot választók életébe a következő egy hónapban. Lássuk, milyen jó dolog. Tulajdonképpen nem lehet panaszkodni, még akkor sem, hogyha első ránézésre nem biztos, hogy ezt így gondoljuk, mert kijött a botok hetesével a bátorság lapja, aztán a korongok hercege, kardok királynője középen, aztán a kelyhek kettese, és végül a kegyetlenség lapjával a kardok kilencese, de ezt úgy értelmezem én, hogy ahogy beérkezik az életedbe ez a kelyhek kettes energia, ez egy nagyon-nagyon pozitív fejlődést, vagy nagyon-nagyon pozitív szituációkat hozhat, ami magával hozza azt is, hogy időnként olyan helyzetek alakulhatnak ki, ahol bizony álmatlan éjszakák lehetségesek, ugyanis a kardok kilencese a másik taróban nem éppen a kegyetlenséget jelenti, hanem pontosan ez az álmatlan éjszakák, a nehéz összeegyeztetni bizonyos dolgokat, vagy nem tudni, hogy mit évül legyél, és ez nagyon is összhangban van ezzel a kelyhek kettes szerelem lapjával. Viszont most itt a végéről kezdtem el valamiért, úgy látszik, hogy ez nagyon fontos volt, hogy így megnyugtassalak téged, hogy nem kell megijedni ettől a kegyetlenségnek elnevezett laptól, mert ez valójában itt most nem kifejezetten negatívként értelmezhető, hanem sokkal inkább pozitívként. És akkor, ha megnézzük az első lapot, a bátorság lapját, mint a botok hetest, az más taróban a botok hetes az egy védekező lap, védekezni a különböző támadásokkal szemben, és tulajdonképpen ehhez bátorságra van szükség, viszont meg lesz hozzá bátorság, ugyanis ha látjátok, itt van, hogy a Mars az oroszlán jegyében van, és ha hiszitek, hanem a múlt hét közepe óta a Mars az oroszlán jegyében van, tehát ez kellő bátorságot ad mindannyiunknak a cselekvésre. De itt elmondanám azt is, hogyha van bátorságunk, akkor az időnként nem csak a cselekvésre ad plusz energiát, hanem ahhoz is, hogy ilyen támadó üzemmódba váltsunk. Úgyhogy ha úgy érezzük, hogy nekünk most valamit tennünk kell, akkor javaslom, hogy gondoljátok végig azt, hogy azt most cselekvő üzemmódból, vagy támadó üzemmódból csináljátok, mert nagyon nem mindegy, ugyanis a támadó, ha harcias üzemmódból indítjátok, tehát ilyen megfontolásból, hogy valakit mondjuk visszaadni a
kölcsönleves visszajár alapon, visszaadni a sértést, a bántást, akkor az nem biztos, hogy egy jó eredményt fog produkálni, viszont hogyha csak egyszerűen azért csináltok valamit, hogy előbbre vigyen valamilyen megakadt helyzetet, vagy egy életszituációt, vagy egy munkát, vagy egy kapcsolatot, akkor viszont az pozitív hozadékkal járhat. És ha már meg lesz ez a bátorság, akkor beléphet az életedbe a korongok hercege, aki valós személy. A korongok az mindig egy fizikai síkon megnyilvánuló személyre vonatkozik. Lehetséges, hogy még éretlen. Lehetséges, hogy tényleg nem kiforrott még a személyisége, még van neki tanulnivalója. Talán azért is érkezik hozzád, hogy majd ti ketten közösen együtt megfejlőditek ezt a tanulnivalót, ami neki is tanulnivalója van, hiszen úgy mutatják itt a lapok, hogy te, aki a középpontban vagy, te a kardok királynője vagy. És az én értelmezésem szerint legalábbis ennek a lapnak az értelmezése alapján én azt gondolom, hogy a kardok királynője, ő megküzdött már magával, ő képes arra, hogy a valódi dolgokra fókuszáljon, hogy a fontos dolgokra fókuszáljon, és ne folyjon szét, ne engedjen az érzelmek szabad áradásának, hanem egy kicsit tegye oda az eszét, kicsit tegye oda a saját tapasztalatait is, és ez a korongok hercege, ő nem baj, hogy nem annyira érett személyiség, a kardok királynője tudja ezt kompenzálni, és ráadásul úgy tudja kompenzálni, hogy ebből egy nagyon szép kelyhek kettes energia is kijöhet, vagy talán pontosan ezért jön ki belőle ez az energia, vagyis hogy ez az energia hozta őket össze, a korongok hercegét és a kardok királynőjét, mert a kardok királynője egy érzelmileg megcsömörlött állapotban lévő királynőt jelölhet, aki már mindenfélét megtapasztalt, minden fájdalmon túl van, és aki hajlamosabb inkább arra, hogy köszönöm szépen, én inkább hátrébb húzódnék az érzelmektől, de én már annyit sérültem, annyi fájdalomért, hogy már nem hiszek a csodák belépésének. Itt végig is azt mutatják a lapok, hogy a korongok hercegével bizony megeshet, hogy megtörténik ez a csoda, és belép az életetekbe ez a csodás szerelem, ami, mint mondtam az elején, hát nem teljesen felhőtlen. Hát ha már belegondolunk abba, hogy a korongok hercege egy éretlenebb, egy kevésbé tisztánlátó személyiség, aki látja a nehézségeket, a problémákat, aki hajlamos magát átadni az érzelmeknek, és úgy fejjel belerohanni az érzelmem tengerébe, ellenben vele ott vagytok ti, aki már megégette magát néhányszor, és akkor itt van az ész, a tudás, a megfontoltság részletekről. Ez azzal is jár, hogy ez a megfontoltság bizony álmatlan éjszakákhoz vezethet, hogy belemenjünk-e a mérlegelés, az, hogy milyen eredménnyel járhat, van-e értelme. Itt csak arra kell figyelni, hogy ezt olyan mértékben tegyétek, hogy közben ne veszítsétek el azt az érzelmet, amit magával hoz ez a kapcsolat, ami itt érkezik felétek. Az a nagyon-nagyon szép kapcsolat, hogy ne lőjetek túl ezen a aggodással, ezen a helyzeten, és
engedjétek meg magatokban is kibontakozni a mély érzéseket, mert hogy itt van lehetőség erre is, ez csak a ti bölcsességeteken, a megfontoltságotokon múlik, és azon, hogy ez a korongok hercege, őt hogy tudjátok, hát nem irányítani, hanem hogy tudjátok vezetni, vagy a társa lenni ebben a szép kapcsolódásban. És én úgy látom, hogy ez valóban egy nagyon szép, pozitív élmény, akinek ebben része lesz a következő 1 hónapban. Úgyhogy remélem, hogy minél többötökkel fog ez rezonálni, minél több emberrel meg fognak esni ezek a csodás élmények, ezek az érzések, be fog kopogni az ajtón, hát mikor nem, ha májusban, ugye? Úgyhogy remélem, hogy ez így történik. Ha ti saját életetekre vagytok kíváncsiak, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, kérlek, keressetek ott, és akkor megnézzük. De hogyha csak megnézitek a videót, azért is nagyon hálás vagyok, és ha megírjátok a véleményeteket, a tapasztalásotokat, azt is szívesen elolvasom, hogyha megosztjátok velem. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! No, hát akkor ez volt az egyes csoportot választóknak a válasz arra a kérdésre, hogy mi érkezik a következő 1 hónapban. És most akkor megnézzük, hogy a 2-es csoportot választók számára mi érkezik a következő 1 hónapban, mi az a pozitív dolog, ami számukra jön, amit megtudhatnak itt most a lapokból, úgyhogy lássuk is, hogy a 2-es csoportot választók számára milyen pozitív dolog érkezik a következő hónapban. Üdv egyébként nektek, akik ezt a csoportot választottátok. És az egyes csoportnál nagyon szép üzenet jött, és nektek is nagyon-nagyon tetszik, ami érkezett, úgyhogy örömmel mondom meg nektek, amit itt látok. Az első a botok királya, érmékapródja, az erő, a botok 9-ese és a kelyhek 9-ese nagyon hasonlít. Csak egy picivel tér el a másik csoporttól, annyiban tér el, hogy itt előbb megérkezik a botok királya, előbb érkezik egy olyan személy az életetekbe, aki nagy lánggal, szenvedéllyel, sebbel, lobbal bejön a világotokba, bejön az életetekbe, beront, úgymond, aminek ti hát azért fogtok örülni, de nem biztos, hogy mindjárt így elsőre. Viszont azt is lehet majd tudni, hogy az első nagy ilyen idézőjelben megrázkódtatás után, tehát a feleszmélés után kiderül, hogy azért ez a botok királya időnként egy érmékapródjaként tud funkcionálni. Vagy az is lehetséges, hogy ez egy olyan helyen fog megtörténni ez a találkozás a botok királyával, ahol valami újat tanultok, akár mind a ketten, vagy csak te tanulsz, tehát mindenképpen valamilyen új ismeretszerzéssel függhet össze. De, mint mondtam, az is lehet, hogy ő lesz az a személy, aki ilyen apród módjára fog bizonyos dolgokban viselkedni, egyébként pedig az a szenvedélyes király, aki hát
mindenre is képes, akitől tényleg ezt a nagy lángolást, a tüzet, a szenvedélyt, szóval mindent, ami földi jóval kecsegtet. Ez viszont úgy látom, hogy nagyon, nagyon jó lesz számotokra, ugyanis azt eredményezi bennetek, hogy valamiféle erőt generál. Erőt lehetséges azzal, hogy ahogyan jön, azzal a lendülettel, amivel ő érkezik, az olyan lenyűgöző lesz a számotokra, hogy ezt ti kapjátok, hogy titeket érdemesít erre, hogy így viszonyuljon hozzátok, hogy ez áttöri bennetek azt a falat, azt a gátat, ami megakadályozott benneteket abban, hogy az erőtökbe lépjetek, tehát abba a női erőbe, abba a hihetetlen állapotba, mint itt, ahogy ez a nő megszelídíti az oroszlánt. Tehát azért mondom a női erőt, hogy amivel ti képesek lesztek ezt a tüzes, lángoló energiát, akárcsak ami az oroszlánban is van, egy sokkal prózaibb, de mégis energiával telt módra szelídíteni, ami lehetséges, hogy tulajdonképpen nem fizikai erővel történik, hanem sokkal inkább a szeretet erejével, azzal a női finomsággal, amire képesek lehettek, az érzelmetekkel, a szelídségetekkel, a lágysággal, amit esetleg csak ő tud kihozni belőletek. Mert egyébként pedig azt látszik, minthogyha belennétek zárva a saját kerítésetek mögé, hogy véletlenül se tudjon hozzátok közel kerülni senki se, mert akkor védekezésre kényszerülnétek, és itt valahogy ez a botok királya így nagy lendülettel áttör ezen a kerítésen, őt mondjuk észre sem veszi, hogy itt kerítés van, mert ő kinézte messziről, hogy ő simán átfér ott a két bot között a résen, és ő át is ment, és mire észrevette volna, hogy hogy ez egy kerítés, hát akkor nem biztos, hogy át kellett volna jönni, de ha már itt van, és akkor itt ebből például az érmék apródja ilyen jellegű megnyilvánulást tapasztalhatok, hogy ha már itt van, akkor már bevette a várat, úgyhogy nincsen semmi, és ti ezt így élitek meg, hogy ez számotokra egy különleges erőt és energiát ad, és ráadásul itt a végén a kelyhek 9-ese van, ami azt jelenti, hogy érzelmileg is egy nagyon szép állapotot eredményez, egy nagyon szép helyzet kerekedik ki belőle. Én nekem így a kelyhek tekintetében, amikor egy kapcsolatról beszélünk, a legszebb és a leginkább a boldogságot tükröző lap az a kelyhek 9-ese, amiben van még potenciál, ami azt mutatja meg, hogy ez a kapcsolat, ez már szinte tökéletes, de a tökéletesség az tulajdonképpen egyfajta véget is jelent, és azért mondom a szinte tökéletes, mert hogy pontosan az a lezárós rész nincsen meg benne, pontosan az a kapcsolati boldogságot mutatja, amiért még lehet tenni, amiben még ott van a lehetőség, és mindketten láthatjátok, hogy húha, ebből lehet még többet kihozni, és benne van az az izgalom, az a tegyünk még érte, hát ha jobb lesz, hát ha szuper, ebből meg tudjuk élni. Úgyhogy én azt látom, hogy ez egy nagyon-nagyon szép kapcsolat lehet, ami első körben mindenképpen a szenvedélyre alapozható, és abból fejlődhet ki
ez a nagyon szép, boldog állapot. Persze nagyon lényeges itt középen ez az erő. Nagyon lényeges az, hogy ti hogyan álltok hozzá, hogy meg tudjátok-e mutatni ezt a női energiátokat, vagy pedig bele rohantok egy olyan szituációba, ahol, ahol nem gondoljátok előre végig az érzelmi következményeket, vagy egyebeket. Úgyhogy itt tényleg nagyon kulcs az, hogy ti milyen módon viszonyultok ehhez a beérkező kapcsolathoz, illetve az, hogy észreveszitek el, mert lehetséges, hogy elsőre ilyen aprótként érkezik, és csak utána derül ki, hogy ja, ő valójában egy botok királya. Tehát azért van ebben némi buktató, hiszen itt nem véletlenül van itt a botok 9-esen, mint a védekezés lapja, és ez sokszor túlzóvá is válhat bennünk, és nem engedjük meg, hogy az a lehetőség, amit az univerzum felajánl nekünk, az be is érkezzen, mert ott van az a sok bot, ami elzárt tőle. Úgyhogy én azt javaslom ezek alapján, hogy jól tartsátok nyitva a szemeteket, és mindent úgy elemezzetek, hogy mit lehet ebből kihozni, miért küldte el számomra az univerzum, mi az, ami a legtöbb, vagy legjobb ebből az én számomra kihozható, vagy benne van egyáltalán ennek a boldogságnak az esélye. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Ha egyénit vagytok kíváncsi arra, hogy rátok mi vár, illetve mi az, amit megnézzünk számotokra, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Egyébként pedig örülök, hogy itt vagytok, és nézitek a csatornát. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!